Sziasztok! Hát egy kicsit megviccelt engem ez a technika most, úgyhogy gyorsan bele is vágunk, és feltöltöm majd nektek utólag a csoportba a videót. Minden esetre, aki most itt lesz velem, vagy megnézi utólag a csoportban, az írja majd meg a törzsszámát, hogy be tudjalak titeket írni a jelenléti évre. Ugye ma beszélni fogunk a digitális világ erejéről, hogyan jelenjünk meg magabiztosan a közösségi médiában, az Avon eszközeiről, és azon belül is kicsit bővebben a virtuális tükörről, online értékesítési tippekről, közösségi média platformok közül a Facebookról, és az online etikettről. És akkor kezdjünk is gyors bele a digitális világ erejében. Hoztam nektek pár megdöbbentő számot, hogy mennyire van jelen az életünkben a digitális világ. Az internetezésnek a 91%-a történik mobilon 2020-ban. A magyar népesség 44%-a okostelefonjával folyamatosan csatlakozik a világhálóra, amiről még éjszaka sem kapcsolódik le. A mobil használóknak 91%-a tartja testközelben a telefonját az ideje 100%-ában, a vásárlóknak pedig 89%-a keres online információt a termékekről, mielőtt megvenni ezt, és biztosan lehetünk benne, hogy a mi vásárlóink is megteszik ezt, hogyha találkoznak az egyik hirdetésünkkel, akkor bizony rákeresnek arra, hogy milyen előéletünk van az adott közösségi média platformon, vagy az interneten. És ugye itt van még ez a jó kis felmérés, ami minden évben változik, ugye 2,1 millió aktív Facebook felhasználó van 1 perc alatt az interneten, és 167 millió videót indítanak el a TikTokon 1 perc alatt, ezek azért brutális számok, és minden 5 percből 1 perc, amit az interneten eltöltünk, az közösségi média használattal telik, ezért a közösségi média a valaha készült legjobb eszköz arra, hogy a kapcsolati tőkénket kiaknázzuk. És mivel ez a digitális világ folyamatosan változik, ezért az Avon fejlesztői is mindig új és új technikai megoldásokat készítenek nekünk, hogy könnyebben eljuttassuk a katalógust a vásárlókhoz, vagy most akár még a virtuális katalógust, a virtuális tükörrel a színeket is fel tudjuk magunkra próbálni. És inkább akkor így utólag visszanézve szövegesen írjátok majd meg a választ, hogy milyen gyakran tudtok online értékesíteni. Ugye az Avonnál mi kulcsfontosságúnak tartottuk eddig is, hogy ugye a régi jól megszokott személyes kapcsolatok mellett a kor elvárásainak megfelelő módon is tudjunk nektek segíteni, de nem célunk az, hogy minden tanácsadót, minden koordinátort meggyőzzünk róla, hogy mostantól csak ezeket az eszközöket használja. Nem csak akkor lesznek sikeresek, hogyha reggel este az Avononnal keltek és fekszetek, vagy minden nap élő bejelentkezéseket csináltok. Nyugodtan azt javasoljuk, hogy a kettőt használd egymás mellett, a személyeset, illetve a digitálisat, mert hogyha ezt így használod, akkor ez pluszt fog neked jelenteni, ami anyagiakban is mérhető, hogy az előző időszakban 2 részre osztották a tanácsadókat. Azokra, akik csak a papír alapú, illetve személyes módon értékesítenek, illetve azokra, akik használják az Avon brosúrt is a rendeléseikhez, és azok, akik ezt a módszert is alkalmazzák, ők 50%-kal több megrendelést adnak le, és hogyha ezt forintosítjuk, akkor 20-30 ezer forinttal is többet tudtok keresni, mint hogyha csak személyesen értékesítenétek. És miből jön ez az 50%? Ugye nem kell azt gondolnunk, hogy ami az online térben zajlik, az könnyebb. Ugye nagyon nagy a kommunikációs zaj, sok a Facebook reklám, meg kell küzdenünk a Facebook algoritmusával, hogyha kiposztolunk valamit, akkor nem minden ismerősünk fogja látni.
hogyha valaki a papíralapú katalógus mellett használja az interaktív formát, ő több vásárlót ér el. Facebook egy kincses bánya adatokból. Láthatjuk, hogy az az ismerős, akinek mi most el akarjuk küldeni az online katalógusunkat, ő milyen élethelyzetben van, miket szeret, mikről szokott posztolni, és ennek megfelelően jobban tudunk célozni, olyan dolgot tudunk kiemelni a katalógusból, ami neki jobban passzolhat. És abban is tud segíteni ez az online tér, hogy egy vásárló ne csak egyszer rendeljen egy hónapban, mert meglát egy posztunkat, amire a katalógus átlapozása során eszébe se jutott, hogy megvegyük, de most meglátja, megtetszik neki, és megrendeli azt is, és akkor rögtön kétszer rendelt egy hónapban. És ezzel nőhet nyilván az átlagos rendelési értéke is. Hogy hogyan tudunk mi magabiztosan megjelenni? Nagyon fontos, hogy egy összehangolt profilt mutassunk a vásárlóinknak. Ehhez most egy pár tippet, trükköt fogok nektek mutatni. Ugye ahhoz, hogy minket válasszanak, tőlünk vásároljanak, nagyon fontos, hogy bizalmat építsünk ki. Ti is, hogyha végig gondoljátok, hogy hol vásároltok szívesen, mondjuk személyes térben, ahol tiszta az üzlet, rendezettek a polcok, lehet segítséget kérni az eladótól, ez az online térben is megjelenik, hogyha vonzó a megjelenés, szépek a képek, érezhető egy magabiztos szaktudás, hiteles, kereshető, saját példákat is posztol, saját tapasztalatokat, vagy vásárlói véleményeket, ajánlásokat. És hát nagyon fontos azt is megjegyeznünk, hogy aki a megfelelő időben a megfelelő embereket tudja megszólítani, az bizalmi környezetet tud teremteni, és ezzel sokat nyerhet. Itt van ez egy nagyon jó kis poszt, csatlakozz az Avonhoz Instagram oldalról hoztam nektek. Nyilván itt a Proteiners Serumról láthattok egy posztot, nagyon szép a kép, vonzó a megjelenés, érezhető a magabiztos szaktudás. Én javaslom, hogy Anikónak a többi posztját is nézzétek majd meg, mert nagyon sokat lehet belőle tanulni. Megnyerő a kommunikáció, leírja, hogy mi az a proteinol, kinek jó, van benne saját példa is, hogy saját magamon is teszteltem, hogyan vitte fel, hogyan kell használni, és a végén cselekvésre is felszólít, hogy te próbáltad-e már, és hogyha nem, akkor hogyan tudod ezt megtenni. Itt van még egy nagyon jó, egy komplett Instagram oldal, az Avon Betty koordinátor oldal az Instagramon. Itt is javaslom, hogy nézzétek meg a képeket, a posztokat, és próbáljunk valami hasonlót mi is létrehozni. Ugye nagyon sokat számít az üzleti életben az első benyomás, és ez az online térben is igaz. Úgyhogy nem mindegy, hogy milyen a profilunk. És egy tipp, hogyha rendszeresen posztoltok, aktívak vagytok, akkor az ismerőseitek többször sűrűbben fogják látni a posztjaitokat, ezzel tudjátok elérni, hogy minél több embernek megjelenjen. A digitális nagykövetekkel mi összegyűjtöttünk nektek egy pár tippet, hogy mivel tudjátok feldobni a közösségi médiás életeteket. Nagyon jó, hogy a saját képeket használtok, hiszen az ismerőseitek inkább rátok kíváncsiak, és csak kiegészítő legyen mondjuk az Avon termék. Jó, hogyha személyre szabott ajánlatokat posztoltok, lehet nyereményjátékot hirdetni, saját tapasztalatot megosztani, hogyha elkezdtek használni egy sminkterméket, vagy egy szérumot, vagy most nagyon jó sokan próbálják ki a hő nélküli hajgöndörítőt. Ezeket érdemes kiposztolni, és ezzel kedvet tudtok csinálni az ismerőseiteknek, hogy ők is ki akarják ezeket posztolni, vagy próbálni. És hogy milyen online eszközeink vannak az avonos életünkben.
Ugye van az Avon brossúr, az Avon business oldal, a training oldal és az Avon on. Remélem, hogy mindet használjátok. Nyugodtan írjátok majd meg nekem hozzászólásba, hogy ki melyiket használja. És akkor nézzük meg elsőként az Avon-t. Ugye bármelyik mobiltelefonos alkalmazásból le tudjátok tölteni. Első alkalommal kérni fog tőletek egy plusz PIN kódot, amit ti találtok ki. Ez azért van, hogyha ellopják a mobiltelefonotokat, akkor más ne tudjon a nevetekben rendelést leadni. Mindenfajta Avonos eszközt megtalálhattok benne. Ugye, ugyanígy, amiket az előbb felsoroltam, a business oldalt, a saját katalógust, a training oldalt, és mindenfajta tanácsadói folyamatban segítséget nyújt nekünk, ő a mi kis asszisztensünk. Ha beléptek az appba, akkor ez az oldal fog nektek megjelenni, van benne egy kampány áttekintő, olvashattok benne az Avon elismerés programról, hogy jelenleg hol tartotok, annak milyen előnyei lesznek számotokra, és mennyit kell dolgoznatok még azért, hogy szintet tudjatok lépni a következő negyedévre. A rendelés leadás gombban le tudjátok adni a rendelést is, meg tudjátok osztani a saját katalógust a baloldali menüből, van egy termékkereső is a rendelés leadás alatt, és megtalálhatjátok benne a megosztható tartalmak között a tanácsadói digitális tartalomtár fotóit is, amit akár innen is meg tudtok osztani bármelyik közösségi médiás felületre. Remélem, hogy mindenkinek le van töltve a telefonjára. Akinek ez problémát okoz, elakad, nyugodtan keressen meg privátban, és akkor segíteni fogok neki benne. És hát az Avon Training oldalon jó pár Avononos tréninget találtok, ahol ennél sokkal részletesebben képernyőképekkel vezetve bemutatják nektek az egyes funkciókat, és akkor aki kicsit bátortalanabb, aznak is könnyebben fog menni utána a használat. És akkor nézzük a business oldalt. Ugye itt is van egy kampány áttekintő, ahonnan rögtön a rendelést is el tudjátok kezdeni leadni. Van az Avon elismerés programról is info, hogyha bővebben érdekel titeket, akkor azt is meg tudjátok nézni. Alatt a csempéken megvan a saját katalógus, az elektronikus fókuszmagazin, az ösztönző programok is kaptak egy saját csempét. Érdemes mindig itt kezdenetek, mert hogyha van valami plusz ajándék, vagy akció, amit meg tudtok szerezni, akkor itt el tudjátok olvasni akár a részleteket is. Van ugye egy csempéje a tréning oldalnak, meg a katalógusoknak is. És a bal oldali fenti 3 csíkkal le tudjátok nyitni ezt a menüt. Ugye innen is el lehet indítani a rendelést, leadást, a termékkeresőt is megtaláljátok. Van egy külön menüpontja a pontgyűjtő programnak. Ez az egyetlen egy olyan menüpont, amit az Avononban nem fogtok tudni megtalálni. Sokszor találkozom azzal, hogy fiatalabb tanácsadók, ők rögtön letöltik az alkalmazást, és utána a biznisz oldalt nem is használják, és ők nem értik, hogy hogyan lehetne ezeket a pontokat beváltani. Itt a biznisz oldalon meg tudjátok tenni, akár telefonon is meg tudjátok nyitni böngészőben, és akkor meg tudjátok nézni, hogy mennyi pontotok van, mennyit kell még elérnetek ahhoz, hogy következő kampányban több pontotok legyen, és milyen cikkszámokon tudjátok az ajándékokat beváltani. Ugye, aki részt vesz ezen a tréningen, ő is kap egy 10 pontot negyedévente. Van egy külön menüpontja a szivárványprogramnak, hogy melyik színből mennyit gyűjtöttetek, és akkor hány szivárványotok van, vagy mi hiányzik még hozzá. Van Avon elismerés program is. És akkor nézzük az Avon brossúrt, a saját katalógusomat, majd ehhez kicsit ki is lépek, és megosztom a képernyőmet. A ritkán vásárló vevőiteknek én javaslom, hogy minden hónapban legalább egy 4-5-nek érdemes elküldeni, vagy akár többnek is, csak arra figyeljetek, hogy azért
ne elbombázzatok egy embert folyamatosan, mert ez lehet, hogy idegesítő lesz a számára. Gondoljátok végig, hogy nektek kik a ritkán vásárló vevőitek, és akkor lehet küldözgetni a linkeket. Vagy akár megosztani magában a Facebookon, Messenger üzenetben, mert én azért találtam így jó pár új vásárlót is. És az legújabb újítás benne, ez a digitális tükör, virtuális tükör, amivel fel tudjátok próbálni a smink kategória termékeit. Nagyon fontos, hogy alapozókat nem, és nem minden terméknél van, csak ahol ezt a kis rózsaszín hátteres tükörjelet látjátok. És akkor itt van a leírás, hogy hogyan tudjátok használni. Ehhez meg kell nyitni az Avon brossúrt, de én akkor mindjárt meg is osztom veletek a saját oldalamat, egy pillanat. Itt van a biznisz oldal, belépünk, megosztva, mert most nem tudom ellenőrizni, hogy látjátok-e. És akkor itt van a saját katalógus. Egyrésztről most kérdésként merült fel, hogy hogyan tudjátok megosztani a saját katalógusotokat. Ugye ez azért lényeges, mert hogyha ezt osztjátok meg, akkor innen is lehet menni oldalról, online katalógusok. Picit lassan tölt be. Itt ugye meg lehet nézni a jövő havit is, minkalauzt is, a kis katalógusokat is. Szintén itt van az e-fókusz, akkor rámegyünk a jelenlegi e-havi katalógusra, betölti, és itt fönt érdemes úgy megosztani, hogy az első oldalon legyen nyitva, fönt a link másolására kattintotok, ki is írta, hogy link másolva, átmegyünk a Facebookra, és akkor keresünk egy ismerőt, de akár magára a fő oldalatokra is ki tudjátok posztani, én mondom, most nem szeretném, mert itt most írtam valamit, és akkor írok neki egy kedves üzenetet. Ígértem, hogy átküldöm a katalógust, hogy ki tud választani a karácsonyi ajándékokat. Jó lapozgatást. És akkor egy Ctrl+V-vel szépen be is illesztem a linket, és akkor itt meg fog jelenni a katalógus képe is, rá tud kattintani, és tud lapozgatni. De akkor most nézzük mi ezt a virtuális tükröt. Rámegyünk a smink kategóriára, mert ott lesznek ezek a kis tükörjelek. És akkor megkeressük azt a részt, ahol van tükör. A sminkeknél nincs, körömlapnál nincs. Itt van az első a szemceruzáknál. Igen, majd le kell vennem a kamerámat, mert így nem fogja engedni. Igen, itt vagyunk, és akkor rámegyek mondjuk erre a kék színre, a kipróbálom gombra. Megjön ez az oldal, ugye lehet saját kamerás képet használni, egy modellt, vagy fel lehet tölteni egy képet. Én most a saját kamerára kattintottam, és akkor hamarosan be fog tölteni a képem, és itt is van rajta ez a kék szín, át lehet rakni erre a zöldre,
mondjuk ilyen bronzra, és kapásból váltakoznak is a színek. És akkor mutatom, hogyha átmegyünk mondjuk a rózsokra, és mást is meg szeretnénk nézni, akkor nagyon fontos jó tanács, hogy kell egy frissítés gombot nyomni, különben nem fogja betölteni a következőt, de ugyanezen az oldalon jön vissza, és akkor itt van a kis tükörjelünk, rákattintunk. Ez a latte szintén már kipróbáltam, ez nagyon-nagyon jól mutat. Úgyhogy akkor ezt fogjuk most nézni. Ugyanígy lehet a kameraképet, vagy feltöltünk egy képet. Lementettem az előbb a szemceruzás képemet, és akkor most kipróbáljuk ezt is, és ide rakta ezt a szép kis latte színt, de ha átkattintok erre a pinkre, akkor át is vált, és meg lehet nézni, hogy melyik szín hogy áll nekünk. És akkor így nyilván könnyebb lesz kiválasztani, hogy melyiket szeretnénk, és akkor ami tetszik, kosárba rakjuk, és akkor ugyanúgy lehet tovább vásárolni. Ennyi ez az online tükör. Egyébként a nagy márkáknak, többek között a Notino-nak is van már ilyen, onnan jött az ötlet. De ez egy nagyon szuper dolog, hogy akinek elkülditek az online katalógust, ő ki tudja próbálni, vagy hogyha ott vagy a vásárlónál, akár te is el tudod indítani az online katalógusodat, és akkor kamerádba belenéz a vásárló, akkor ki tudjátok választani, hogy neki melyik a legjobb a színárnyalat, anélkül, hogy mondjuk mindenfajta rúzsból lenne egy mintád. Jó, és akkor megyünk is tovább. Ezt egyébként így beraktam diákban is, hogy a tükörjelet keressük, kipróbáljuk, és akkor meg lehet nézni. A Facebookon is megtaláljátok a digitális tanácsadói tartalomtárat, ugye minden hónapban új fotókat, megosztható tartalmakat készítenek nekünk az Avonnak a grafikusai, marketingesei. Ezekkel profi megjelenést tudtok ti is kölcsönözni az oldalatoknak. Ezeket tudjátok is használni, amin rajta van az Avon tanácsadó megjelölés. És nézzük a tréning oldalt, csak nagyon-nagyon röviden, de aztán megnézzük, hogy honnan lehet elindítani. A felső oldalban a jó, hogy itt vagy alatta a tréning oldal használatát tudjátok megnézni, első alkalommal az újdonságokat, tréningajánlót, középen az induljál csempe alatt az új tanácsadókra gondoltunk, vagy akik még nem annyira ismerik az Avon digitális eszközeit, a legyél sikeres tanácsadó alatt a tanácsadóknak szólóakat, külön koordinátoroknak is vannak tréningjeink, és a tudástérben pedig elsősorban PDF-es anyagokat találtok az ösztönző programokról, vagy egyéb fontos tudnivalókról, és ezekkel nagyon gyorsan, könnyen tudtok haladni. Lent az alsó sorban az Avon több mint hinnéd csempe alatt a társadalmi felelősségvállalásunkról, hogy hogyan tudjátok ti is támogatni a mellrák elleni harcot, illetve a családon belüli erőszak a másik fontos témánk, amit támogatunk nagyon sok pénzzel. Van külön csempéje az elismerés programnak, és a szépségsarok csempe alatt pedig az Avon termék kategóriáiról, termékeiről találtok rövid anyagokat. És hogyha belementek a témákba, akkor látjátok, hogy melyiket hány százalékban teljesítettétek, a téma megtekintése alatt pedig, hogy milyen tréningek vannak ott, és tudjátok folytatni. Erre a jobb felső sarokban lévő szürke bábúra, ha kattintotok és a profil szerkesztése, akkor be tudjátok állítani, hogy szeretnétek-e értesítést kapni arról, hogy amihez hozzászóltatok tréninget,
utána mindig kapjátok róla alapesetben az értesítést, hogy ki mindenki végezte el, ki szólt hozzá, és ez egy idő után lehet idegesítő is, ezt itt ki tudjátok kapcsolni. Illetve másik fontos dolog, hogy itt tudjátok beállítani az időzódát a budapesti időre, hogy biztos minden tréning elinduljon nektek. A tréning oldalról is sok-sok-sok tréninget találtok a tréning oldalon. És akkor még egy olyan kérdésem lenne hozzátok, hogy ki szeretne új vásárlókat online, tehát online vásárlókat. Most azt fogjuk megnézni, hogy mi szükséges ehhez. Nyugodtan, aki próbálkozott már ezzel, vagy vannak tapasztalatai hozzászólásba, le tudja majd írni. És ahhoz, hogy ez sikeres legyen, egy dologra van szükség, ami nem más, mint a bizalom. Mindenek ez az alapja. Nagyon fontos, hogy kiépítsük a vásárlóinkkal. Ugye a megszokott tradicionális módot már jól ismerjük, amikor a személyes varázsunkkal építjük ki ezt a bizalmat és a kapcsolatot. De a mai világban már nagyon fontos, hogy kihasználjuk az internet eszközeit is, hiszen már egy poszttal is célba érhetünk, de azért kitartónak kell lenni. Mivel nagyon-nagyon sok impulzus éri az embereket, ezért nem kell megsértődni, ha az első posztodra nem jön 5 új vásárló. Minél érdekesebb egy poszt, annál több interakciót, érzelmeket vált ki, annál nagyobb eséllyel fognak rá reagálni. Akár egy bizonyos csoporthoz is tudtok szólni, a tudatos bőrápolókhoz, tinikhez, érettbőrű nőkhöz, családokhoz. Ajánljátok nekik a termékeket a körülményeknek megfelelően a különböző csoportokban. És országszerte is tudjuk építeni a kapcsolatokat, hiszen a közvetlen szállítással bárhova el tudjátok küldeni a csomagokat. Hogy hogyan használjuk az internetet arra, hogy vevőket gyűjtsünk. Egyetlen egy titka van, hogy nem terméket eladni kell megpróbálni, hanem megoldásokat nyújtani. Nézzünk erre most egy példát. Ugye itt van ez a hajhullás elleni hajápoló családunk, és milyen problémára tud ez megoldást nyújtani. Van nekünk... Hullik a hajatok? Akkor most van egy szuper termék ajánlásom, amit mindenképpen érdemes lenne kipróbálnotok. Bemutatom nektek az Avon legújabb termékcsaládját, ami koffeinnel és biotinnal segít felvenni a harcot a hajhullás ellen. Ebben segítségetekre lesz egy sampon, egy balzsam és egy hajban hagyható, kijobbítés nem igénylő spré ápoló, aminek az a különlegesség, hogy nem csak a haj hosszára kell fújnotok, hanem a hajtöveitekre is, ugyanis a koffeinnel és a biotinnal segít abban, hogy a hajhagymáitokat ellássa tápanyaggal, és így visszafogja a hajhullásotokat is. Úgyhogy mindenképpen ajánlom, hogy próbáljátok ki ezt a szuper 3-ast, és reméljük, hogy búcsút intünk a hajhullásnak. Van nekünk egy avanos influencerünk, aki fodrász, Bence Máté. Ő készítette ezt a videót, az Avon Hungary TikTok oldalán meg is tudjátok találni, tehát van több is egyébként, és bátran használhatjátok ezeket, meg tudjátok osztani. Nézzük meg, hogy ő hogyan alkalmazta ezeket a technikákat. Ugye megkérdezte, hogy neked is hullik-e a hajad. Elmondta, hogy milyen van egy hajhullás elleni sampon, egy balzsam, egy ápoló spré, hogyan kell ezt használni, és felajánlotta, hogy hogyan tud ehhez hozzájutni a vásárló. De ugye egy megoldást nyújtott azoknak, akik hajhullással küzdenek. És nagyon fontos, hogy az embereknek a 90%-a problémáira keres megoldást, nem pedig vásárolni akar. És hogyha erre a problémára tőlünk kapja meg a megoldást, akkor mi értéket fogunk neki jelenteni. Hiteles személyek leszünk a szemében, és örömmel fogja elfogadni, hogyha legközelebb egy másik terméket ajánlunk. Nekünk is érdemes valami hasonló kis posztokat megalkotni. Gondoljátok végig, hogy ti milyen problémával kapcsolatban tudtok megoldást nyújtani, mivel kapcsolatban van személyes tapasztalatotok, amivel
ti is küzdötök, és nagyon jól tudtok vele azonosulni. Akár lehet most gondolni majd a kiszáradt bőrre, ráncosodás csökkentésére, vagy megelőzésére, pattanásos bőrre. Nagyon-nagyon sok olyan lehetőség van, olyan probléma rejlik az életünkben, amiről tudunk posztot készíteni. Kamatoztassuk ezt a tudást. Ugye az Avonnak több közösségi médiás felülete is van. Van egy Facebook oldal, Avon Hungary-ként, az Instagram oldal, a YouTube-on 2 csatorna is van, és ez az emlegetett TikTok oldal is bővelkedik, brutálisan sok videó van, amit, hogyha nektek nincs elég bátorságotok sajátot készíteni, vagy nem mindenről van időtök készíteni videót, akkor ezeket nagyon jól lehet használni. És akkor nézzük meg az elsőt, a Facebookot. Valószínűleg legtöbbőtök használja. Ez a világ legnagyobb közösségi média felülete, felhasználóbarát, könnyen lehet használni. Az online vásárlásnak a legfontosabb eszköze, hogyha az influencerekre gondolunk, nagyon sok vásárlás indul ki innen, és organikus módon nem fizetett hirdetéssel is nagyon sok embert lehet elérni. És mindenfajta korosztály használja az oldalt, és itt van Fruzsinek ez a High Dramatic rúzsos posztja. Egy figyelemfelkeltő mondattal kezdi, maga a tökéletes kombó. Bevezeti a problémát. Az elmúlt időszakban nagyon átalakult az arcbőröm, köztük az ajkaim állapota is brutálisan változott. Állandóan száraz volt, ápolatlannak tűnt, pedig nagyon figyelek el. Persze ezen a matrúzsok sem segítenek, amiket imádok, így egy időre el kellett engednem. És akkor jön az áttörés, a megoldás. Viszont megjelent az Avon legújabb matrúzs, amelynek közepén hialuronsav található, ami közismert hidratáló hatásáról. Így az Avonnak köszönhetően ismét használhatok matrúzsokat, amiknek gyönyörű színei vannak, hosszan tartanak és még hidratálnak is. Jön a cselekvésre való felhívás, próbáljátok ki ti is. És a végén megjelöléseket, hashtageket is használ, ami azért jó, mert többen találják meg a posztot, akik esetleg ezekre a kereső szavakra keresnek, és nem biztos, hogy egyébként bármikor is egyébként látták volna ezt a posztot. Nektek is javaslom, hogy ilyen saját tapasztalatokat, élményeket történetben írjatok le és osszátok meg. Ugye Facebookon lehet használni rajongói oldalt, ami egy hivatalosabb csatorna, lehet csoportot, ahol van már vásárlójelölteket, hívod vásárlókat, és személyes oldalból is lehet kimondottan személyes, de indíthattok mellette egy üzleti profilt is, hogyha nem szeretnétek a kettőt együtt kezelni. És akkor itt vannak ezek a tippek, amiket már láthattatok, hogy a saját képek, az egyediség, az nagyon sokat segít, inspirálódhatunk másokról, érdemes csoportot létrehozni, vagy rajongói oldalt, aktivizáljuk az ismerőseinket, kihasználhatjuk a szavazás a történetben funkciót, használjuk az Avonnak az eszközeit, és a poszt leírásába illesszük be a saját katalógusunk linkjét. És hogy mit tegyünk, mit ne tegyünk, hogyha tetszik valami, akkor lépjünk vele egy interakcióba, de ne vitatkozzunk a komment szekcióban. Ha nem tetszik, akkor inkább lapozzunk tovább. Osszuk meg az őszinte véleményünket, de ne sértsük meg az Avon alapelveit, illetve másokat. Osszuk meg a saját tapasztalatainkat, hiteles forrásokat. A kevesebb néha több, nem kell túlfilterezni, vagy túl sok effektet használni. A saját ízléses képek azok sokkal hasznosabbak, és ajánljuk a termékeket saját tapasztalattal, de ne tukmáljunk. És azt hoztam még el nektek, hogy milyen új online tréningjeink lesznek. Évi ma este 6-kor tart egy szépségsziget tréninget. Ez fontos tudnotok, hogy aki részt vesz rajta, és hozzászólásban megírja a törzsszámát, Évinél utána egyeztetve 5-6 terméket is tud 30%-kal kedvezőbben vásárolni, de nagyon fontos, hogy akkor mondjuk kedd reggelig egyeztessetek Évivel, hogy melyek legyenek ezek a termékek.
Pénteken pedig tartani szeretnénk nektek egy személyes tréninget a kontaktpontban. Vagyis hát nem kimondottan tréning, ez egy családias beszélgetős délután este lesz. Hozunk nektek eladási ötleteket, sminktippeket, lesz egy kicsi közösségi médiás, posztolós rész is velem. Aztán 20-án lesz újra egy szépségsziget, illetve arcápolás tréning online. Majd 22-én én tartok egy ugyanilyen digitális tréninget a virtuális tükörrel. És akkor szeretettel várunk majd titeket. Esetleg ami lesz még, azt meg fogjuk veletek osztani. Most köszönöm, aki visszanézi a tréninget, és velem tart, esetleg kommentel is. Nagyon fontos, hogy a törzsszámotokat ezt küldjétek el hozzászólásban, jó? És akkor remélem, hogy legközelebbi online tréningre megoldódik ez a posztolási problémám a csoportban. És akkor köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!